Nemrég szereztem egy olcsó hangfalpárt. Ez a Fluid Audio C5-ös variánsa. Már amikor megrendeltem a készüléket, akkor tudtam, hogy ez nem az a hangfal lesz, amit megtartok magamnak hosszú távra, de úgy voltam vele, hogy talán szerencsém lesz. A készülék félig aktív és félig passzív, azaz csak az egyik hangszoróba van beépítve az erősítő, a másik hangszoróba az aktív hangszoróból kell átvezetni a jelet. A készüléken nincs szobakorrekciós kapcsoló, azaz sem a mély, sem a magas tartományokat nem tudjuk egyénileg beállítani. Gyors összeszerelés után érdekelt, milyen a hangja, és rögtön az első észrevételem az volt, hogy a vártnál jobban kijönnek a mély frekvenciák, viszont hangerőnöveléskor annyira megdolgozik a töltsér, hogy majd kiugrik a helyéből és betorzítja az egész hangképet. Most tehát a konklúzió az, hogy ez a hangfal nem stúdiómonitor. Hát ugye az ember, akárhogy is nézzük, nem egy drága készülék, 55 000 forintról van szó, az ember ne várjon csodát. De az, hogy az ember nem vár csodát, az szerintem érthető. De hogyha az ember egy határozottan, úgymond egy gagyi terméket kap, akkor az azért már egy kicsit durva. Pláne úgy, hogy úgy van meghirdetve a gyártó részéről is, hogy ez egy stúdió monitor. Tehát gondoltam, hogy nem lesz ez olyan nagy szám, de hogy ez lesz belőle, arra a legkevésbé számítottam. Ez borzalmas, gyerekek, ez borzalmas. Van egy markáns mély frekvencia benne, ami szerintem mesterségesen van kiemelve, viszont ez azt eredményezi, hogyha én megküldeném akár egy picit jobban a hangszórót, akkor annyira berezonál az egész, hogy eltorzítja a többi frekvenciát is. Oké, nem tudok hangerőt extrémebben emelni rajta. Mit vár az ember egy ilyen kis készüléktől? Érdekes módon a Yamahát meg tudom küldeni. A másik probléma olyan, nem is tudom megmondani, kásás a hang. Tehát nem tiszta, hanem kásás. Olyan, mint hogyha a háttérben az egész zene meg lenne egy nagyon picit ilyen torzítva, tehát olyan felharmonikus torzítások vannak benne, hogy azt, hogyha valaki nem veszi észre, akkor az süket. A harmadik a tér érzetem. Az egész egyáltalán nem úgy szól, mint a másik két monitorom, tehát a Behringer ehhez a Fluidhoz képest, az egy szuperlatívus, pedig tudjuk nagyon jól, hogy a Behringer sem egy olyan extra történet, de a térérzet az olyan, mintha ami csak a bal oldalon jönne, olyan, mintha összekeveredne a jobb oldalon, mintha valamilyen ilyen fázis problémák lennének, vagy én nem is tudom mi. Tehát az ember ráfoghatja a szobára is, de nem. Tehát ugye leteszteltem a Yamahával párhuzamban, leteszteltem a Behringerrel párhuzamban, és nem, gagyi. Úgyhogy ez a monitor nem stúdió monitor, hiába van az írva oda, hogy ez egy stúdió monitor, ez nem az. Ez egy multimédia hangfalnak megfelelő, abból is a közepes szint, mert hogyha mondjuk én rákötöm egy tévére és filmet akarok nézni, és meg akarom kicsit küldeni, akkor lesz mélye, de nem tudok hangerőt kihozni belőle, mert ha kihozom a hangerőt, akkor torzít az egész. Úgyhogy ezt ilyen átlagos zenehasználóknak mondanám, akik azért egy picit jobb minőségben akarnak zenét hallgatni, azoknak ez jó lenne, de nem ezen az áron, mert ahhoz még ez az 55 000 forint is sok, 90 000 forintos összegért mondjuk, egy olyan hangfalat kapsz ehelyett, hogy az ég leszakad. Tehát ha ilyened van, és stúdiózásra használod, akkor ezt cseréld le nagyon gyorsan. Borzalmas, gyerekek. Ilyen nincs. Tehát nem is értem. Nem értem. Akartam volna nektek mutatni ilyen hangteszteket, csak egész egyszerűen nincs értelme. Ugye ezt mikrofonnal tudnám megoldani, de én erre a vacakra nem áldozom az időmet, tehát ennyi, itt, hogy be lett szerelve, azon nyomba ki is lesz véve. Nyilván, akik árusítják ezeket a készülékeket, ők nem fogják leellenőrizni, hogy ez milyen minőséget produkál, és a vásárlói visszajelzések alapján kell eldönteniük azt, hogy ez a termék
megéri-e azt, hogy ők ezt árusítsák. Én nagyon szépen kérem a forgalmazókat, hogy ezt gondolják át, mert mondjuk adott esetben pont egy ilyen videó esetében, ha én ezt elmondanám, hogy ez hol kapható, hát az rossz fényt vetne a cégre, mert ez tényleg borzalmas, tehát nem jó. Tehát 55 000 forintért én úgy gondolom, hogy ennél azért lehet jobbat kapni, jóval jobbat. Nyilván nem annyira jót, mint mondjuk a 90-100 000 forintos kategóriában, de ez valami botrány. Úgyhogy legalább annyit tegyenek meg a forgalmazók, hogy ne azt írják oda, hogy stúdió monitor, mert nem az. Tehát legyen egy multimédia monitor, legyen odaírva, hogy ez inkább ilyen otthoni zenehallgatásra jó, de ne tévesszük meg már a jóhiszemű vásárlót, vagy a tök hülyét, jelen esetben engem, hogy ez egy stúdió monitor, mert nagyon nem az. Tehát az lenne a kérésem, hogy ha lehet, akkor cseréljük már le a szövegezést, hogy megmutatjuk, hogy mi is az a minőség, mert ez van az oldalra kiírva. Hát, hogyha ez a minőség, akkor gáz van, gyerekek. Úgyhogy visszatérve, én erre több időt nem szánok, de fölcsesztem az agyamat, úgyhogy ez nem hangfal, ez valami, nem is tudom, tüzelőnek való. Ennyi. Látogasd meg a www.gyuricaferenc.hu oldalt, ahol sok egyéb hasznos információt találhatsz más készülékekről is.